Sziasztok! Elkezdtünk egy főzős videóhoz, part 2-vel. Vagyis hát úgy értem, hogy ez már a második főzős videó. Most pedig kukorica salátát fogunk készíteni. Megmutatom a hozzávalókat. Ebbe a kis dobozba fogjuk elkészíteni. Van csomagkukorica, majonéz, és ez egy kis tejföl. Ha nem lenne elég, már akkor rakunk bele még egyet, mert megy is, de ez az egyhez gondoljuk, hogy elég a kis tejföl. Szóval kezet mosunk és jövünk. Én bekészfertőtlenítettem is, helyett hallhassátok, hogy Encike is épp kezet most. Én úgy csináltam, hogy kezet mostam és készfertőtlenítő. Csak hát itt is sokat mentem. Szóval így. Először a szósszal kezdjük. Nem. De, hogy a szósz csináljuk meg. Szóval előbb a kukoricával kezdjük. Jött kibontásokkal, de most nem. Mert Encike járjon, csak anyukámnak bevitte az éntesnek bevitte a japuháját a szennyesben, mert inkább ki akartam mosni, de meg is tette. Szóval, ja. Itt van amúgy Enci, szóval nem fogom leokkolni. Vagy leokkolom. Szóval először a kukoricát kell belerakni. Utána a majonéz. Jó, most már jó most. Mit akarsz? Megkeverők. Nem, az nem jó. Jó a kanál ez. Kibontható. A gyakot bontsuk és én pedig belencsuk. A többit az éppként a diátokomat. Így. Csak tippeket el akarlak úgy rakni. Hogy lássátok is a folyamatokat. Várjátok, hozzak ki egy telefontartót. Leöntöttem a levét. Itt a kukorica. Szóval megvárom őket, mert azt mondta, hogy ő szeretné beleönteni, szóval. Ja, és abban a kis piklőbe majd Kihoztam, és belerakottak. Valahogy lássátok a folyamatot. Amúgy a levét le kell szúrni. leöntöttem. Biztos? Biztos. Nem De is! úgy jó, hagyd menjen egy pici Oké. is bele. Felolvasz ki. Bejön. Hát csak úgy tudom. Szóval. Közben azt amúgy belekanalzom. Pedig, egy kukorica, hogy pár leesett. Azt rakd bele. Köszi. Megvan benne. Ennyi lesz, és kidobjuk. Én ezt elég gyors belántom. Várj, állj meg, nem tessen meg. Jó. Okay. Ja, hogy be. Nyom be. Várj, meg. Olyan. Én szoktam belerakni fokhagymát is. Én nem. Úgy nem. Szóval én majd külön rakok bele. A kanál tudod. De még ne kavard össze. Nem akartam. Ebből amúgy nem kell sok. Vagyis hát azért kell. Egyenlőre. Egyenlőre. Ezt Mutatod légy a folyamatot? Persze. Egyébként mi fasírtot fogunk szerintem hozzá. Ami van itthon. Nem látszódik. Szóval igen, jövünk, hogyha összekocsoltuk és megkóstoltuk, hogy jó minden. Finom, csak egy kicsit sok majonézt rakod bele. De egyébként megnézzük, hogy mi van ott. Itt van, és ezt addig berakjuk a hűtőbe. Szóval ezt választottuk. Vagyis volt még hús is, csak Húzsga jó. igen, csak abból többet küzdöttünk volna. Meg... Ja. Szóval rossz volt benne az olaj, de egyébként mi napraforgó olajat szoktunk. Napraforgó étolajat, bocsánat. Most Encike kijönti a rossz olajat, mert tudjátok, megdermed, vagy nem tudom, hogy csinál, de visszajön, beindítsuk, igen, a
Most érkezett moszott Enci. Annak a hangját hallhattátok. Meg szerintem... Mindegy, várjuk Encit, és nem pedig berakjuk. Ja, de egyébként... Várjuk, nem mondom. Egyébként ebben a söpényben. Meg addig a izét beleraktuk. A hűtőbe. Akkor se látta. Mutasd meg addig. Sem. Ja. Bukkant egyet. Nem ezt amúgy. Mi? Ja, azt tudom, mi. Ennyi elég. Igen, így elég. Itt van a sütő. Várjátok. Úgy. Felkapcsolódott mindedig. Várjátok. Most kapcsoljuk vissza, hogy be volt kapcsolva szerintem. Aha. Mi? Jó, nem, fordít. Már gázzal lesz, Janka gázzal van. Jó lesz. Melegedik. Megoldottuk, és megvárjuk, még melegszik az olaj. Egyébként mi ripropot fogunk most használni, és vágunk majd zöldségeket, vagy én szoktam a salátához enni zöldségeket, szóval majd fogunk is enni. És nézzétek, milyen cuki kis törlőkendőnk van. Szívecskés! Oh. Sorry! Vagy hátrébb összöntök. Nem fog csapni. De ami fagyos, az nekünk szokott csapni. Én ebben szok. Jó. Egyébként azért van ezt már, hogy ezért ebben csináltuk, mert ebben tudjuk úgy megfogadni. Még az kettő van. Én eddig ezt tudom. Szóval, ja. Szóval milyen egy kis szuki pohár. Meg vannak hozzá tányérok is. Egyébként még fő a... Milyen fő? Sül a sír. Addig mondom, ahogy mi hogy volt a boltban. Úgy volt, hogy először nem is tudtuk, hogy most mi kukoricás salátát akartunk mit csinálni, készíteni. És egyébként ez még csak reggeli lesz. Igen. És mi ilyenkor reggelizünk. 3 órakor, mert 2:59. És én fel voltam... 8 óra 21 van. Még nem forgat. Nem, az nem jól jár, nézd. Nézd. Igen. Látta. Szóval igen. Úgy volt, hogy én amúgy hajnal 3 óra 40 valameddig fel voltam, utána pedig bealudtam. Enci pedig már hajnal 2 óra valamikor aludt. Ja, az Ival együtt. De mindegy, visszatérek a boltos szövegre, és a boltos story time-re, hogy más mondanák, de mindegy. Várjátok, mit akartam mondani. Ja, azt mondta, hogy elmentünk, mi nem tudtuk eleve, hogy koricsos salátát akartunk készíteni, hanem úgy volt, hogy meg lehet Encike a csemegel kukoricát, és egyből, ugye már nem áll, légy szúr ez a szar. Azt mondta, hogy akkor csináljunk kukoricos salátát. És nem volt itthon tejföld, mert tudtam, hogy nem lesz itthon tejföld, és akkor vettünk egy mini tejföld, mivel elindultunk 2000 forinttal, mert előtte amúgy csak édességeket akartunk venni, csak chipset, meg egy gumicukrot, de ezt nem vettünk, és kukoricsos salátát. De vettünk. Mit? Csak mindenki. Hát chipset. Ja, azt vettünk, megmutatod neki? Hogy ne?
Várjatok, most nézzetek be. Na. Nem láttátok? Mindegy, na. És mondtam, hogy akkor csináljunk kukoricasalátát. Én megmondtam, hogy oké. És akkor megvettük. Meg anyukánknak is vettünk körmös cuccot, vagy nem körmös cuccot, zselét. Ami nagyon rossz, most jöttünk rá. Igen, de nem baj, a csillámpot kellett volna megvegyük, legközelebb én azt fogom anyukámnak venni. Egyébként meg fogjuk csinálni a körmöt, ezt én lakkoztam ki, ne nézzétek, nem baj. De még sül a pasírt, addig megtaláljuk. Bye bye! Egyébként felköszönöm a zöldséget, megnyomom. Ebben a tálban lesznek, egyébként kettő, ebben a tálban lesznek a kukoricasaláta, a pasír, ebben pedig a zöldség. Egyébként paradicsomborka, mert én nem szeretem paprikát, vagy szeretem paprikát, csak nem tudom, hogy kukoricasalátához nekem nem illik. Szóval gyerekek, amúgy készülnek vannak festek, de rájöttem, hogy uborka nincsen, csak csemege, de azt nem szeretnénk. Még egy uborkát tettem. Mindegy. Szóval paradicsomokat fogunk. Mindegy, ezt lemossuk. Ja, mi hamázol? Mondja, sziasztok! Sziasztok! Szőlő? Ezt már vágtam. Okés. Nézd, itt a szőlő. Tessék. Hoppá! Mennyit kérsz egyel? Igen, egy. Nekem egy. Rápid el. Hát vágjam neked. De mit csinálsz? Janka, Mondja. Janka, Ja? Janka. Szóval amúgy ilyen az én tolósom. Ja, minek is csináltuk? Hamizzad. Kukoricasalátát. Ugyanolyan, baba. Gondolja. Ez egy ankus. Itt van. Ugyanolyan hami. Mindegy, még hagyjuk egy picit, hogy hűljön a magát a fasik mellett. Szóval annyi lett volna a videót, a cukiság is. És sziasztok!